Welcome to the QFD Group Podcast, your go-to source for the latest updates and insights in the automotive industry. Your competence is our mission. Szeretettel üdvözlök mindenkit, én Szabó András Viktor vagyok, QFD Group Kft-nek a tulajdonos és ügyvezetője. Két vendégem, Baginé Kovács Szilvia, QFD Group operatív vezetője, és Kovács Ildikó az egyik külső szakértőnk. A VDA 6.8-as szabványról fogunk beszélgetni, ami nemrég jelent meg és érdekes követelményeket tartalmaz. Az első érdekes és fontos kérdés, hogy egyáltalán kire vonatkozik ez a szabvány, milyen cégeknek szól ez a szabvány. Sokan azt gondolják, hogy ez logisztikai cégnek szól, de igazából a VDA 6.8 ugyanúgy logisztikai és ugyanúgy gyártó cégre is alkalmazható. Hiszen ne felejtsük el, hogy a VDA 6.3-ból ugye kikerült az a 7. részelem, ami a belső logisztika kiértékelése volt, ez ugye most benne van a 6.8-ban szintén. És kiket érthetünk esetleg logisztikai szolgáltató alatt, ugye mindazokat, akik fuvaroznak, szállítmányoznak, bármilyen raktározási tevékenységet szolgáltatnak, vagy akár belső logisztikai tevékenységeket és szekventálást elláthatnak. Tehát ezek a nagy logisztikai szolgáltatók. Illetve gondolom, hogy ez most kiszélesedik, tehát nincs mérethez kötve. Egyáltalán nincs, mert az egyszemélyes fuvarozó is lehet logisztikai szolgáltató. Oké. Ugye itt a VDA szabványoknak általában hasonló felépítése van. Ez melyik szabványra hasonlít, ez a 6.8-as? Hát a 6.8-as, ugye mondhatjuk, hogy a 6.3-nak a megfelelője, ugye, mert hogy szerkezetileg is fogunk is majd arról beszélgetni egy kicsit, hogy miben azonos és miben különbözik ugye ez a kötet. De azért nyilván nem egy az egyben hasonlít rá, hogy a 7 szabvány elemből, vagy ilyen fejezetből áll gyakorlatilag, foglalkozik a logisztikai stratégiával, projektmenedzsmenttel, ez ugye az első alfejezete, foglalkozik a logisztikai tervezéssel, folyamatok tervezésével, foglalkozik a beszállító és szolgáltatás menedzsmenttel, beszerzési logisztikával, szállítmányozással, belső logisztikával, és hát nem utolsó sorban a vevőmenedzsmenttel. És hogyha ezek közül valamelyik egy cégre nem alkalmazható, nem végez olyan tevékenységet, tehát itt most kifejezetten a kisebbekre gondolok, mert a nagy szolgáltatók ezt mindet csinálják, de mi van egy kis céggel, aki mondjuk csak fuvaroz? Akkor csak azt a részét nézzük meg, de megmondom őszintén, hogy a fuvarozónál sem tudom elképzelni, nincs stratégiája. Tehát kell, hogy legyen valamilyen stratégiája, amit ő hosszabb, rövidebb távon tervez a vállalatával, és ugyanúgy biztos, hogy kap projekteket is, tehát hogy valamilyen szinten kell foglalkozni a projektmenedzsmentet, tehát azért lesz neki több fejezete is. Ha ne adj Isten a beszerzésnél vagy a saját eszközeihez valamilyen komolyabb beszerzéseket eszközöl, akkor mindjárt lesz neki beszerzési témája is. És akkor a vevőmenedzsmenttel meg mindenképpen foglalkoznia kell. Tehát ezt így pont tapasztaltuk a Szilvivel így auditok során, hogy azt hiszik, hogy csak egy fejezet, de valójában nem. Legutóbb voltunk, egy szállítmányozó cégnél, akik azzal indultak, hogy nekik csak az L5 van, és amikor oda mentünk, ugye akkor kiderült, hogy hát van itt L1, meg L2, meg L3, meg L5, és L7 is, mert reklamációk is vannak, tehát hogy mégsem korlátozódik ez. Gyakorlatilag valamilyen mértékben minden követelmény alkalmazható. Igen, de ami nagyon érdekes, és ugye a 6.3-nál is így volt, hogy maga a kötet, és maga, mert egy kicsit beszélünk a túlról is, az megengedi, hogy akár csak egyetlen egy folyamatelemet auditáljunk. Moduláris felépítésű ilyen tekintetben. És érvényes továbbra is ez a 2/3 szabály, ami a 6.3-ban érvényes volt. Tehát, hogyha nem tudja az adott fejezet kérdéseinek a 2/3 megválaszolni, mert nem jellemző a vállalatra, akkor érdemes kihagyni azt a fejezetet. Mikor jelent meg ez a kötet, és mikortól kell alkalmazni? Hát a kötet az 2024. decemberében jelent meg, és akkor hadd büszkélkedjek, hogy azóta megjelent a magyar nyelvű kötet is. Nem tudom, mennyire tudjuk ezt itt nektek is megmutatni, tudom. Magyarul is megjelent. Az alkalmazása jelen pillanatban egyértelműen egyetlen egy szabványba sincs leírva,
Ugye ma ez egy ajánlott a FAUDIA 6.8, azonban már a vevők ezt szerint kezdenek auditálni. Illetve amit hallottunk, vagy tapasztaltunk így az auditunk során, hogy a logisztikai szolgáltatónak van olyan OEM, aki a Last and Have-be előírja kötelezően, hogy ezt követni kell, az ebben leírtakat, illetve hát ő maga is a 6.8-as audit alapján választja ki a logisztikai szolgáltatóit az új projektekben. Tehát akkor direkt vagy indirekt módon végül is csak Megjelenik, igen. Egyelőre csak a szolgáltatóknál tudunk róla. Oké. Itt a Szilvia FAUDIA 6.3-ra már hivatkoztál, hogy hasonlít a felépítése, de mégis mik az azonosságok és a különbségek? Így van. Mennyire hasonlítanak? Igen. Nagyon sok mindenben hasonlít a 6.3-hoz. Alapvetően a kérdéskatalógus felépítése. Tehát ahogyan a 6.3 felépül, hogy vannak minimum követelmények, vannak hozzá példák, ugye vannak a folyamatelemek, a folyamatelemeken belül a kérdések, ez egy az egyben ugyanúgy van a 6.3-ban és a 6.8-ban is. A teknős béka, hiszen a teknős béka modellre alapul maga a kérdéskatalógus felépítése, az osztályozás, hogy ABC besorolása van ugye egy auditnak, illetve ugyanígy pontszámokat adunk, 0, 4, 6, 8, 10 adunk itt is, valamint a lefokozás szabálya is, bár azt mondanám, hogy csak 90%-ban, hiszen van egy minimális különbség majd a lefokozásban. Tehát a logika az akkor ugyanaz, mint a 6.3-asnál, hogy minőségképes beszállító, korlátozottan minőségképes, és nem minőségképes, csak ugye most logisztikai a fókusz. Így van, így van. Oké. Ildi? Más? Hát vannak különbségek bőven. A legnagyobb különbség, én azt gondolom, hogy az, hogy a gyártási folyamattal nem foglalkozik. Tehát ugye a 6.3 a gyártási folyamatról szól, ez a szabvány, vagy ez az előírás viszont kifejezetten az ellátási lánc folyamatairól szól. De a gyártásközi logisztikával? Gyártásközi logisztikával igen, hiszen az ugye része az ellátási lánc folyamatainak, de magával a gyártással nem. Viszont érdekes ez a lefokozás, amit a Szilvia említett, mert először is itt van egy speciális kritikus út, amivel foglalkozik a szabvány. Az összes csillagos kérdésből ő számol egy kiértékelést, és ezt hívja kritikus útnak, és ennek a százalékos értékelése is lefokozhatja az audit eredményt. Tehát a csillagos kérdésekre nem csak úgy kell vigyázni, hogy kapunk-e rá 0 vagy 4 pontot, mint ugye a klasszikus 6.3-ban, hanem úgy is, hogy mi az összeredménye a csillagos kérdéseknek. Kritischer-fád, így. Hát egy kicsit zavaró ez a kritikus út, ugye, mert az RGA-ban is van kritikus út, és ugyanezzel az elnevezéssel ugye a kockázatos beszállítókat nevezi kritikus útnak, de ez egy másik kritikus út. De ha most pont mondtad a kulcsszót, a kockázatot, hogy hiszen ugye ezek a kérdések, amik csillagosak lettek, ezek a kiemeltebb kockázatú témák, és ugye azt gondolta a szabványalkotó, vagy ennek az előírásnak az alkotója, hogy ezeket nézzük meg sokkal pontosabban, és akkor ezeknek az eredményei adjanak egy plusz értékelést hozzá. Egyébként még ami érdekes, hogy a kritikus kérdésekből lehet egy önértékelést készíteni, tehát akár egy nominálásnál felkérhetik a logisztikai szolgáltatót, hogy adjon be egy önértékelést az ajánlatadáskor. Persze ugye ők maguk is kimehetnek erre a képességelemzésre, ott ugyanúgy a csillagos kérdések lesznek a mérvadóak, tehát nincs külön fejezet, mint a 6.3-ban a képességelemzésnek, hanem az összes fejezetből a csillagos kérdést fogják áttekinteni. Ez ugye érdekes lehet azoknak, akik csak azt gondolják, hogy egy-egy témájával foglalkoznak a szabványnak, mert itt nem lesz olyan, hogy nem nézi meg az összes kérdést. Tehát meg fogja nézni a stratégiai kérdéseket, megnézi a tervezési kérdéseket, és hát ugye mondtuk az elején, hogy muszáj, hogy foglalkozzon ezzel a vállalat. Beszerzésbe belenéz, beszállító menedzsmentbe, és így tovább. Itt csak egy megjegyzés, itt mondtad, hogy a szabvány alkotója, de ugye itt ugyanúgy, hogy az összes FAUDIA kötetnek, vagy követelménynek az alkotója, az tulajdonképpen egy munkacsoport. Így van. Az autógyártók és a nagy Tier 1-es beszállítók delegálnak, és ugye a FAUDIA koordinálja. Tehát az alkotó az igazából alkotók, vagy egy munkacsoport. Igen. Itt egyébként nem is a Tier 1-es beszállítók, hanem logisztikai szolgáltatók voltak belevonva az alkotók körébe, tehát az OEM-ek mellett. Tehát OEM-ek és logisztikai szolgáltatók. Egy dolog azért eszembe jutott itt a különbségnél, bár tudom, hogy nem a súlyról, vagy a méretről kell beszélni, de azért maga a FAUDIA 6.3 az 59 darab kérdést tartalmaz. Ezzel szemben a FAUDIA 6.8 több mint 160-at.
Tehát azért És mi az oka ennek? Sokkal részletesebben megyünk bele kérdésekbe. Talán az egyik ok, amit el is felejtettem mondani, hogy a különbség, hogy minden fejezethez van teknős modell, és minden fejezet az alapján épül föl, és akkor ennek megfelelően jóval több kérdést tartalmaz, hogy a teknős minden eleméhez legyen valamilyen követelmény, és így már nem is olyan furcsa, hogy ugye majdnem a triplája. Plusz van egy plusz folyamatelem. Mert ugye itt maga az L1, az már a stratégia, ugye? Tehát itt gyakorlatilag tényleg 7 darab folyamatelem van, még a 6.3-ban 6 darab van, mert ugye maga a P1 az csak egy potenciál elemzés. Tehát több a folyamatelem is. És említetted az önértékelést. Mi a különbség az önértékelés, mert képességelemzés itt is van, gondolom ugyanúgy, hogy a 6.3-nál. Így van. Mi a különbség egy önértékelés és egy képességelemzés között? Hogy ki végzi? Én végzem, mint önértékelő saját magamról, és ezt benyújtom, vagy pedig ugye hozzám jön a vevőm, vagy a potenciális partnerem, aki megítél engem, hogy én egyáltalán képes vagyok-e, hogy az ő beszállítójává váljak. De akkor gyakorlatilag, ha jól értem, ugyanúgy a képességelemzésnél és a csillagos kérdéseken megy. Igen. Még a 6.3-asnál ugye nem így van, a 6.3-asnál a kijelölt kérdéseken, és nem a csillagos. Tehát ez egy alapvető különbség a kettő. Értékelésnél még annyit érdemes megemlíteni, hogy ugye az MMOG eddig is létezett az autóiparban, főleg az amerikai vevők kérték, bár ugye mivel hiány volt az európai piacon, ezért nagyon sok európai vevő is kérhette, főleg Tier 1-esek esetleg az albeszállítóiktól. Itt is úgy néz ki, hogy ha van neki egy létező MMOG önértékelése, akkor azt valószínűleg el fogják fogadni. Tehát itt a kezdetén, aztán később majd lehet, hogy jönnek ilyen követelmények, de erről még nem írt senki semmit. Ha már képességelemzésről beszélgettünk, akkor van itt még azért némi különbség ugye a képességelemzésnél. Én ugye, mint aki a FAUDA 6.3-nak nagy rajongója vagyok már hosszú ideje. A képességelemzésnél ott ugye a FAUDA 6.3-ba színekkel értékelünk. Itt viszont a 6.8-ba pontszámokat adunk ugyanígy, de a végeredménye ugyanúgy, mint a 6.3-ba, már színkiértékelés lesz, piros, sárga, zöld. A nevében is benne van, hogy a képesség elemzés az arról szól, hogy egy adott beszállító képes, vagy szolgáltató szóba jöhet-e nekünk, ennek megfelelően lesz ugye piros, sárga, zöld. A piros az, ami nem teljesíti a kritériumokat, a zöld, ami a feltétel nélkül, a sárga pedig ugye a feltételesen szóba jöhet nekünk. Ez egy különbség a kettő között. Köszönöm szépen. Köszönöm.